Menni kéne már most, mert lebontják a várost. Manócskák szedik széjjel, hogy ne zavarjon éjjel. Ram-da-da-dum, dí-dum, bum-ba-dí-dum, da-da-dum. Ram-da-da-dum, dí-dum, bum-ba-dí-dum, da-da-dum. A ricsajt zsákba rakják, az utcát összehajtják, s még csillagfényt szitálnak, csöndesként citeráznak, hogy álmotokban szépen táncoljatok a réten, táncoljatok szépen álmotokban a réten. Az álombéli mezítlábi réten mezítláb táncol még a király is. Bújjunk ki a cipőnkből. Álomtánc. Álmotokban szépen táncoljatok a réten. Táncoljatok szépen álmotokban a réten. A mezítlábi rét, kakukkfű, mécsvirág, pipacs, rezeda, szarkaláb, és még valami más, vadrepce, majoránna, talán zsázsa. Akármi legyek, ha ez nem, de igen, manó illat. Az ilyen? Milyen? Ó, mindig változó. Ősszel? Ősszel? Mint a barna vargánya gomba. Nem, ez nem az. Télen? Télen. Mint a hóra váró fagyos avar. Nem, az sem. Tavasszal? Tavasszal? Mint a frissen felázott föld. Nem, nem az. Nyáron? Nyáron? Mint az érett szamóca. Ez az! Ott gurul valami piros. Egy szamóca. Valaki görgeti. Gurítja. Húzkodja. Vonszolja. Nagyon odát vinni. Nagyon megemelni. Nagyon neki látna, talán meg is enni. Ki ez a valaki? Ez a hangyány sapkás micsoda. Még agyonnyomja a behemót szamóca. Semmi kétség. Egy manó. Ha nem látnám, nem hinném. Nagyobb a sapka, mint a manó. Hogy kerülhetett ide ez a pöttya mezítlábi rétre? Eltévedt talán. Állj meg, manó! Bocsánat, ne félj. Nem találsz haza? Óvatosan csippensd az ujjad közé, sapkás manót, emeld a tenyeredre. Vigyázz a szamócájára! Úgy borítsd be a tenyereddel, mint a kis házban lenne. Hazavisszük. Hová? Nagyapám mesélte, hogy a sapkás manók a muzsikáló gesztenyefa odvában laknak. A suttogó erdőben. Oh. Ott, ahol a mezitlábi rét véget ér. Arra sötétlik a suttogó erdő. Húzzuk fel a cipőnket. Most átvágunk a mezitlábi réten. Feljött a hold. Indulhatunk. Mellettem gyere. Hazavisszük az eltévedt manót. Szent János bogár világítja az utat. Denevér! Éjjeli lepke! A suttogó erd. De hogy találjuk meg ebben a rengeteg erdőben a muzsikáló gesztenye fát? Megütögetem a fák derekát.
Ez nem muzsikál. Ez sem. A muzsikáló gesztenyefa. Keressük meg az odut a fatörzsén. Valószínűleg magasan lehet. Vigyázz, sapka manóra, a nyakamba veszlek. Körbejárom a fát. Szólj, ha meglátod az odut. Megvan? Lesz be az odú nyílásán! Mit látsz oda bent? Sok manó. Hányat körülbelül? 10 manó! Az egész család összegyűlhetett. Hazavárják az eltévedt manót. Óvatosan pottyan sapkás manót az oduba. Itthon van az elveszett manó. Cifra ez a fa, gesztenyefa palota, zöld levélből összerakva, fényes éggel megtapasztva, hát a forma oldala. Itt van még egy odú, lessünk be! Szüntelen a susogás, itt szüntelen a surrogás, leng a padló, leng a kémény, zöld sejemből ez a ház, ablak, ajtó, alagút, csigalépcső, csodakút, s minden zúgban gyertya száz, füstös, fényes, óriás. Gesztenyefa palotában, csupa fény és csupa árny van, csupa kuckó, csupa tér, mert itt mindig fúj a szél. Fúj a szél. Zárva van, tárva van, aki itt szárnya van. Zárva van, tárva van, aki itt elbújt a hold. Valami libben az égen. Felhő? Madár? Van egy madár, aki nincsen, aki mégiscsak van. Aki lakik lenn a földön, s lakik fönn a holdban. Lenn a földön? Fönn a holdban? A mesebeli madár leszállt. Ránk néz. Valamit akar tőlünk. Most felnéz a holdra. Nagyapám mesélte, hogy a holdban lány lakik. Ott a lány! Milyen fényes! Egy fényes fehér lány. Ki szólt? Én, a madár. Hogy kerülsz ide a suttogó erdőbe? Bánatos a hold leány. Miért bánatos? Nem szeretik? Vár valakit? Fél talán? Másért szomorú a lány. Egyszer régen, hogy mikor már nem emlékszem, elszakadt a gyöngy sora. Felfűzzük mi!
nem lehet. A gyöngyök szerte gurultak az égen. Az égen csak csillagokat látok! Sziporkázó csillagokból volt a fényes égi gyöngysor. Ezt nem mondta nagyapám. Pedig így volt, sziporkázó égi gyöngysor. Ezt viselte hold leány egyszer régen a nyakán. Fűzhetnénk egy földi gyöngysort. Virágosat, élőt, szépet. Átfésüljük érte a mezitlábi rétet. Irány a rét! Gyűjtsétek össze a rét legszebb terméseit. Aki talál virágot, gumót, kubót, kubacsot, hozza ide! Gyöngyvirág, piros szamóca, a holdleány gyöngycsorának első szemei. Köszönöm! Ennyi virágot hoztam. Ezüst fókfonára fűzöm. Nem múlik el a világ, csak a lebbenő virág. Gubó tündér lesz a mág, fűkötő terem az ág. Egy apró mág, gubó! Nézzetek a lapulevelek alá is! Mit terem még a rét? A lapulevelek alatt annak a gyöngyök. Papsajt, piros szeder. Ki magának fölnevel, vagy gyapott bölcsőre lel, vagy gyapott bölcsőre lel. Tenyerére úgy emel. Vadgyapot, csipkebogyó, harangvirág, madár látta vadalma. Átváltozik a madár álmában a felhő. Aranyalma gurul át a kivágott erdő. Fekete kökény, aranyszínű cirok. Elfogyott a pókfonál. Kérjetek még a póktól! Vékony ezüst szálon pók hintál a fákon. Aranyhajak világolnak csupa gyöngy ruhákon. Köszönöm! Köszönöm, pók! Jó erős fonál! Fűzzük, százszor szép! Bazsalikon, boszorkamák! Éjjel a boszorka már, rád zörök, hogy menj tovább, menj tovább, menj tovább, napvilágon még furán. Fűzzük, fűzzük, búzavirág, most fehér rezgőt, gyolcsvirág, darás csípte tölgy gubacs. Gubó tündér lesz a mág, fűkötő terem az ág, nem múlik el a világ. Csak a lebbenő virág. Kész a gyöngysor. Körbeírja mezitlábi rétet. Pántlikát rá. Kössük holdleány nyakába. Hű, de messze van. Jöjjön, leérte. Üljetek a hátamra, majd én felröpítelek. Repülni fogunk, mint a madár. Beszállás! Óvatosan a gyöngycsort, óvatosan, hozzátok! Másszunk fel a madár hátára! Kapaszkodjatok a tollamba, felemelkedem. Alattunk a mezítlábi rét, egyre kisebb! Semmivel teli zsár.
és talán gyújtós kéne még. Rigy-rogy kéne még, rigy-rogy kéne még. Rigy-rogy, ha a fejő kibukik az üstből a felhő. Rigy-rogy, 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 rigy-rogy. Láthatatlan üstben fő a kék. Rigy-rogy, fő a kék, rigy-rogy, fő a kék. Az üst talán gyújtós kéne még. Rigy-rogy kéne még, rigy-rogy kéne még. Rigy-rogy, ha a fejő kibukik az üstből a felhő. Rigy-rogy, rigy-rogy, kibukik az üstből a felhő. Hold le át! Ajándékot hoztunk neked. Gyöngycsont. Magunk füstük. A földi rét minden kincsét megtalálod rajta. Azért hoztuk, hogy ne légy bánatos. Tessék! Idesüs holdsugár! Mosolyog a holdleány! Mosolygó szép arcát látjuk, ha teli holdkor felnézünk az égre. Viszontlátásra, holdleány! Viszontlátásra! Nézzetek le! Forog a világ, hajtja az idő a csillag karikát. Kék sohogásban zöld méreg, nyújtsd ki a kezed, nyújtsd ki a kezed és eléred. Nyújtsd ki a kezed, és eléred. Földet értünk. Madár. Hol vagy, madár? Hol vagy, madár? Volt? Nincs. Hajnalodik. Felkelt a nap. Elmúlt az éjjel csendesen. Jó reggelt, szép nap, kedvesem. A sok sötét árny elszaladt. Jó reggelt, rózsás pirkadat. Elmúlt az éj, oly friss alig. Ágyban hever a lusta még. De én ma jó korán kelek. Piros napocskám, jó meleg! Az íj, oly friss alig, ágyban hever a lusta még, de én ma jó korán kelek, piros napocskám, jó meleg. Au, a fejem! Egy ajtó. Az ajtó, amin bekopogtunk hozzátok. Most kilépünk rajta. Veszem a kalapom. Viszem a gitárom. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Még mindig nem szállt fel a köd. Az orrom is látok. Péter! Vilmos! És pattog a piros baba. És súgnak a búzák, és róka járt a kertben, megnő az óriás mák. Mák alatt ikerbölcsők, legényke meg leányka, király meg királyné. És pattog a piros bab, és súgnak a búzák, és róka járt a kertben, megnő az óriás mák. Vilmos, merre vagy? Péter! Vilmos, gyere!
Péter!